nem sokáig zavarod a vadászatomat. Csak ne lenne annyi gondom a kölykeimmel. Elvenném én a kedved a fütyüléstől. Íny! Itt vagyok. Hogy csavarogsz folyton? És hol az ennivaló? Nem érgelődj, íny. Megvan az is, de már nem bírtam el. Füstös is rám kiabált. Óvatosságból elrejtettem. Menj a nyomon és hozd el! Én addig vigyázom. Ne haragudj, Kank. Valami bánt mindig. Azért vagyok ilyen harapós. Sok a gond a kölykeinkkel. Valamitől félek. Nem szabad mindig mérgelődni. Tudhatod, hogy minden gondom ti vagytok. Most is nehezen fértem a libához. Őrzik őket. Lármát sem akartam, várni kellett. Csak ez az egy került a közelembe. De úgy kaptam el, hogy meg se nyikkadt. Kicsit pihenjünk. Aztán visszük. Nem. Előbb egyél belőle. Az a bajod, hogy folyton üresség van a gyomrodban. Én is szeretem a kölykeimet, de azért elpusztulni nem kell. Sokan vannak, Kag. Nem lesz elég. Egyél. Én még fordulok egyet, ha kell, kettőt is. Enned kell. Na, már csak a csontjaid vannak. Vigyázz, ne roncsd a fogad. Kemény a gegefeje nagyon. Te nem eszel. Ráérek még. Két csusszal találkoztam. Nem vagyok éhes. Menjünk. Vigyem. Majd én viszem. Te csak vigyázz. Valamin ezt hallok. Ott a rókavár irányában. Psst! Psst! Csendes, Renka. Alusznak. Nézd csak. Hát nem gyönyörűek. Erős, fogas rókák lesznek. Meglátszik, hogy jó anyjuk van. Melletted, Kák. Könnyű jó anyának lenni. De nézd csak. A legkisebben. A szeme még alig nyílt ki, de már megérezte a libaszagot. Nézd, hogy emeli a levegőbe az orrát. Ezért a legtöbbet. Öreg apja vére van benne, aki első volt a nemzetségében. Vuk lesz a neve, mint az öreg apjának. Vuk, ami annyit jelent, hogy minden rókának félre kell állni az útból, ha ő vadászatra indul. Segíts neki, enni akar. Na jó, adok a többinek is. Ők is felébredtek. Ezeknek aztán érdemes hozni valamit. Na, elég, elég. Menjetek aludni. Kag, mennünk kell. Rövid a vadászatra való idő. Világosra újra itthon kell lennünk. Mert aztán már a sima bőrű ember jár az erdő. Azt hiszi, minden az övé. Gyilkolja a szabad népet. De közel jönni nem mer. Messziről mar a villám lobotjával. Én a víz felé megyek. Én meg talán a falu alatt próbálok szerencsét. Se nappal, se éjjel nem alszik a rókák népe. Csoda, hogy el nem alszunk futás közben. Mi ez a bűz? Íny megint elhibázta, de nem szólok, rosszul esne neki. Nini, szóljon erre! Ha megrohannám, és elcsipném az orrát, jó falat lenne. De a bőréből ezer tüske mered ezer felé. Ha bajt érez, tüskés gombóccá válik, behúzza fejét, orrát, nehéz hozzáférni. Csak időm lenne, lehúznám rólad azt a híres bőrödet. Mint egy éretlen kölök játszom itt szúval. Oda bent meg várják a húst a kölykök. Íny töri magát, én meg lopom az időt. Találkozunk még, szú! Megyek már. A tojást nagyon szeretem. Csak kiabálj, tarajos drágaságom, bár oda találok anélkül is. Én ugyan máshova akartam menni, de ilyen szerető hívásnak nem lehet ellenállni. Lyukban lakom, de tudom, mi az élem. Itt még nem jártam. Jó lesz vigyázni. Őrizheti a házat, Vahur.
hogy nem szégyelnek a sima bőrűnek szolgálni. Szép kis rokonság. Csak a patakát bírja. Csak a patakát. Erre viszonyom, ha így elcsípem. Elcsípem reggelre a gazdám küszöbére fektetem, ha kélek is. Elvédettetek, Filkó. De fuss csak. Lehetetlen, hogy a nyomát veszítsem. Elveszett a szag. Itt veszett el. Becsapott. Vízen szaladt el. Jár a vízen. Ilyen gyalázat. Itt a szag a bokor alatt. Itt feküdt. Én meg rohangáztam ész nélkül. Most mehetek haza nélküle. Mit szólnak majd a többiek, ha kiderül, hogy Vahúrt egy róka rászette? Hallottátok, hogy a furfangoskak hogy csapta be ezt a rátarti Vahúrt? Vahúr szégyent hozott ránk! Pedig nagyra van a származásával. Hogy lenéz bennünket, amikor a gazdája vadászni viszi? Hol van hát Vahúr híres orra és ereje, amire olyan büszke? Hallottam a nagy futást, Vahúr. Mi volt az? Te is hallottad? Én is hallottam. Azért is jöttem ki. Ha jól láttam, kurra a farkaskutya hajszolt a kagot a tolvaj. De hát az túljárt az eszén. Látod, ilyen ez a kurra. Legalább szólt volna. Nekem ez a mesterségem. Na de hát kurra irigy. Most szégyenbe maradt. Na de kérlek, ne beszélj róla. Nézd, kurra nekem, barátom. Légy nyugodtva, húr. Ez a kurra, de hát miért nem szólt? Itt vagyok. Végeredményben ez az én mesterségem. Ezt megérdemelted. Most aztán keresheted a nyomom, te híres. Könnyen kiabálsz, te tarajos ökör. Vahúr őrzi a nyakadat. Majdnem bajba sodortál. Friss vérszagot érzek. Valaki megelőzött. Csírik a menyét, hogy minek ennek atyúk. Csak azért öli meg, hogy a vérét kiszívhassa. Nekem viszont jó lesz ez is reggelire. Fene a bolondjait! Hát ki bánt benneteket? Nincs ma szerencsém. Még csak az kell, hogy rajta kapjanak. Aztán még ezt az egy tyúkot is elveszítsem, amit Csirik szerzett nekem. Igyekeznem kell. Én vagyok itt. Mi lesz velünk, Kag? Mi lesz velünk? Itt járt az ember. Oda vagyok a félelemtől. Nem tudnál bejönni. Hogy mehetnék? Nem látod, mi van itt a barlang szája előtt? Ez a zsörgő vas, micsoda! Megpróbálom átugorni. Nem merem. Hát, ha alatta az ember ereje van, és itt folyt meg a szemed előtt. Neked kellene kijönnöd és kihordani a kölyköket. Az ember visszajön. Biztosan visszajön. Nem lehet. Kár, félek. Nagyon félek. Akkor várj. Hát, ha nem történik semmi. Nincs mit tenni. Vidd a kölyköket. Itt az ember. És az a zörgőrém, amelyik ott. Nincs idő. Ezt vidd. Vukkot. A víz melletted le. A régi várnál. Rohanj! Én addig vigyázok a többire. Tag! Tag! Végünk! Itt vannak! Egyedül vagyok. Kicsi vagyok, éhes vagyok. Csak tudnám, hogy most mit kell tennem. Kifia vagy odalenn, kisvérem? Kak fia vagyok,
és még kicsi vagyok. Segítsetek Vuknak a kis rókának. Gyere felém, Vuk! Kák fia! Hát te hogy menekültél meg? Én nem menekültem. Engem az anyám hozott ide, és azt mondta, hogy várjak rá. De nem jön. Így az anyád nem jöhet, érted? Engem küldött. Az én nevem Karak, és a rokonod vagyok. Velem kell jönnöd. Tudsz járni? Messze még nem voltam, de azért jól tudok járni. Akkor hát menjünk. Nem értetted? Indulj, mert megrázlak! Hát és tást itt hagyjuk? Miféle tást? Hol van? Valami dörgött a víz felett, és társ oda esett mellém. Most is érzem a szagát. Érzed a fenét? Az én orrom sincs fából. De, igenis, érzem. Meg is mutatom. Hát mutasd. De ha csak a helye lesz ott, elverlek, azt előre mondom. Megállj, fiam. Hiszen már a dombtetőn éreztem társ illatát. Csak az orrod akartam próbára tenni. Látom, jó orrod lesz. De most engedj előre. Hát, ha elrepül előled. Az öreg vokvére. Egy kisebb látszik az idei fűből is. Ilyen orrot. Karakvén róka kincset kaptál. Úgy vigyázz rá. Társ már nem repül el. Megosztozunk rajta. Aztán indulunk, messze lakom, és még más dolgom is akad. Nem vagy fáradt? Pihenhetünk? Nem vagyok. Azért pihenhetünk. Így nehéz menni a Vuknak. Hát, hogy szeretsz menni? A fejem lefelé van. Milyen nehéz a fejem? Úgy látszik. Nem szoktad még meg a hegyet. Elég meredek. De majd csak összebarátkoztok. De szép hangja van ennek a izének. Még sohasem hallottam. Ha jó leszel, hozok neked olyan izét, de hang nélkül. Ha megfogja a róka, akkor Ritmert az a neve. Fene tudja, elveszti a hangját. Kaga, az apád biztosan vitt nektek ilyen madarat, de annak akkor már nem volt hangja. Így nem ismerheted a hangját. Piros hús van a fején, és Kata a felesége. Azt hiszem, ismerem, de én inkább a combját szeretem, meg a mellét is. A fejét azt nem. Ezzel magam is így vagyok, de azért nem veszünk majd össze. Nincs fáradtság a lábadban. Már rég nincs. És messze van ez a kurri? Neked messze. De most már hazaérünk. Nézd a hideg fényt ott a sziklafal fölött. Oda megyünk. Itt nem tudnál még járni, nekem is vigyáznom kell. Gyere, inkább viszlek. Édni, itthon vagyunk. Gyere utánam. De szép itt. Megütöttem a fejem. Nagyon jó szag van. Mintha lenne itt valami. Itt mindig van valami. Én szeretek itt lenni. Itt nagyon jó. És mintha meg sem ütöttem volna a fejem. Ja, most már álmos vagyok. Hát csak aludj. Ide nem jöhet senki. Sem a sima bőrű ember, aki mindent fel akar falni előlünk,
sem Vahur, a kutya az a gyalázatos, aki eladta magát. De ki ne menj, amíg vissza nem jövök. Csúsz volt itt, a gyík. Zöld volt a háta, de nem mertem lármázni, pedig a húsa jó, és olyan éhes vagyok. Hagyd, fiam! Majd csak megélünk Csúsz nélkül is. Úgy sem tudtad volna megfogni. Csúsz gyors, hamar mögötte a repedés. Ott tűnik el hirtelen. Már megpróbáltam én is, nem érdemes vele vesződni. Hát... a sima bőrű embert. Nem tud csendben lenni. Teleordítja az egész erdőt, és azt hiszi, minden őrte van. Megöl mindent. Mi csak tőle félünk. Némelyik villámlóbottal jár, és megöl. Úgy öl meg, hogy közel sem megy hozzád. Óvakodj tőle. Ide nem jön? Ide nem tud, mert két otromba lábán úgy megy, mint Kele, a gólya. Aki unkát keresi a réten, és a faluban lakik, ahol az ember. Őt nem bántja az ember? Ne csináljam vele. Csak a lába van, meg a nyaka. És azt mondják, büdös is. És minket miért bánt az ember? Megesz bennünket? Fenét! Csak sajnálja tőlünk, amit megeszünk. Azt hiszi, minden az övé. Kurri, a kakas is, kalan a nyúl, tás, kacsa is, meg a többiek is. Az ember is azt szereti, amit mi, és megöl bennünket, hogy több maradjon neki. Meg a bundán kell neki, mert sima bőrű, mint az unka, és fázik, amikor kemény lesz a vizek háta. De azért van a sötétség, hogy ránk boruljon. Azért van a négy lábunk, hogy senki el ne érjen. Az orrunk, hogy messziről megérezzük őt. Mert a jó róka orr messziről megérzi. Olyan büdös. Az ember ír így. Ezért utálja a rókák szabad népe. Erős, mint Mú, a marha, akinek még a tejét is ellopja. És mi nem bírunk vele, de kerüljük és elveszük tőle, amit lehet. Nincs orra, nincs lába, nincs szeme, nincs hüle, csak a nagy szája van. És ez a mi szerencség, mert másként már régen elpusztult volna a rókák szabad népe. De azért óvakodj tőle és Vahurtól, aki elárulta a szabad népet és orrát kölcsönözte neki. Most pedig körülnézünk egy kicsit, mert ezután velem maradsz. Anyád és apád nekem adott. És eljönnek hozzánk? Nem jönnek. Majd elfelejted. És gyűlöld a sima bőrűt, aki elpusztította őket. Gyere! Majd elfelejted. Élni kell. Megtanulni a szabad rókák furfangját, és megmutatni a sima bőrűnek, hogy Buk nemzetsége erősebb, mint ők. Na, gyere. Látod, itt már el tudsz menni. Valami jön. Hol? Nem hallok semmit. Ott. Ott az a fehérség a bokor alatt. Nyau, az a macska, aki ott hagyta a falut, mert a szabad néphez számítja magát. Nem szeretek vele vesződni, bár a húsa jó, de nyaunak veszedelmes karmai vannak. Én már láttam olyan félszemű rókát, akit nyaut egy csufá. Akár mehetünk is. Nyau sötétben jobban lát, mint mi. És most meglátta a szemed. Most már reggelig le nem jön a fáról. Tanuld meg, hogy a zsákmány előtt le kell hunyni a szemed, mert másképpen észrevesz.
És akkor nem lesz mit enned, és gyönge maradsz, mint szíj a kígyó, akinek nincs lába. A sötétben ég a mi szemünk, és zölden csillog, mint zú szárnya, aki a virágokon lakik. Kár, nyauhusa kitűnő, de hát ostoba voltál. Eredj, próbálj unkát fogni. Ha valami baj van, kiálts! Jó, megyek. Első lesz a rókák között. Társ lesz. Igaz, nyót elszalasztottam, de most majd megmutatom Karaknak. Megvagy! Most már viheted a hírt, Patak, hogy Kak fia Vuk, aki alig látszik ki az idei fűből, megfogta Társt. Társ, aki pedig éber, mint hú, a bagoly, aki csak nappal alszik egy keveset. Nyau különben is túlságosan nagy zsákmány lenne ilyen kis rókához. Na gyere, Társ! Megbirkózom veled. Mit szól majd Karak? Hát te ki fia vagy? És mit keresel az én vadász területemen? Vuk vagyok. Kak fia. És Társt nem adom. Én fogtam, az enyém. Te taknyos. De nagyra vagy a nemzetségeddel. Az öreg Vuk csak mese volt talán. És az apád is kiöltötte a nyelvét, amikor a görbelábú hóhér megszorította. Ha el nem hordod az irhád, megfürdetlek, mintha unka lennél, akinek kiáll a szeme, és csak a nagy szája van. Takarodj! Nem adom, Társt! Te! Széttéplek! Akarom mondani, szóval te Kak fia vagy? Igen. A nagy Vuk unokája, Karak öccse, akinél én senkit többre nem tartok, és már is megfogtad Társt. Csodálatos! Bizonyára Karak tanított, ugye? Karak ma az első a rókák közt, és ez a terület az övé. Én csak átszaladok rajta, és kérlek, említsd meg neki, hogy a napokban készülök hozzá engedélyért. Sút! Sút! Hord el a tetves bőröd, sút, amíg jó dolgod van. Olyan a nyelved, mint szíjé, aki undorító és madárparancsokon él. Megmártad volna ezt a kölyköt, ha meg nem érzed, hogy jövök. De aztán megfordult a nyelved, mely hideg és mérges, mint unkahasa. Mihelyt a szemeink kigyúltak. Pusztulj! Jó van, Karak, megyek. Megálljatok. Karak, te fogatlan kutya. Találkozom én még az öcséddel, a híres Vuk unokájával, de kirázom a bőréből. A nyűvek kopasszanak meg benneteket, és Kró a holló játszon a szemetekkel. Ne törődj vele! Ez Sút, akinek nincsen farka, mert megfogta az a zörgő vas, amit az ember állított neki. És utolsó a rókák között. Társt itt hagytam. El akarta vinni, de nem hagytam. Fogjam magának. Jól van, Vuk. Eljön még az idő, amikor több leszel mindnyájunknál. Gondolj akkor majd az öreg Karakra. Persze addig még sokat kell tanulnod. Na, innét már magad is beviheted Társt. Egyél belőle, ha megéhezel. Most pedig aludj. Nekem még dolgom van. Múltak a hetek, hónapok. Megint megnőtt a fű a réten, és úgy hullámzik, mint lutrának, a vidrának otthona, a víz. A földön fészkelő madarak is újra kiröptették fiaikat. Hiába keresi őket szíki, hideg és gonosz, mint a csapda. Vuk is megnőtt. Lassan már legénynek számít a rókák között. Szegény Kag, ha látná. A barlang már nagyon meleg.
amúgy sem lehet pihenni a kis fekete ugró néptől, és Vuknak meg kell tanulni a világot. Azt hiszem, ez jó hely lesz. Van egy kis árnyék is. Itt nem lát meg bennünket sem Csí a fecske, sem Rá a szürkevarjú. Mindig mérgesen kiabálnak felettünk, ha észrevesznek, pedig nem bántjuk őket. Büdös ez a csete nagyon. De nem sokára lehullik a virág, és akkor már nem lesz szaga. És apró zöld bogyók nőnek helyette. Karak. Én már ismerem a sima bőrű házát. Olyan furcsa, mintha nem először járnék ott. Találkoztam Vahúrral is, a nagy vadásszal. Esetben ne jusson oda menni még egyszer, mert elpusztulsz. Én ugyancsak messziről láttam ezt a házat, de mondják az öregek, hogy csupa csapta az egész környék. Vaskarjukban a sima bőrű ereje lakik. Vahúr egész családja őrzi a sima bőrűt, aki villámló bottal járkál, hogy mindent elpusztítson. Ne félts engem, jó orromban. Különben is, mint olyan ostoba. Akkor megyek oda, amikor akarok. Olyan vagy, mint én. És jó, hogy eljöttél. Szeretnék veled menni. De nem szabad. Kérlek, maradj velem. Az nem lehet, mert a sima bőrű és Vahúr megölnének. Én Szabad Róka vagyok, és Vuk a nevem. Talán már hallottál rólam. Nem. Nem hallottam. Nem tudok itt senkivel beszélni. Az én népem nem jár erre. Te vagy az első, akit itt látok. És szomorú leszek, ha elmégy. Hogy kerültél ide? Nem tudom. Nem emlékszem már. Nagy lárma volt, és rám szakadt a fészek, ahol születtem. A tóparton volt, ahol társ lakik. Azóta itt vagyok. Kinek a lánya vagy? Olyan régen volt, és csak álmomban jut néha eszembe. Sokat álmodom róla. Várj csak! Talán hallottál róla. Én Íny lánya vagyok, de itt úgy hívnak, hogy Panna. Nézd meg jól, Íny! Ez a te neved. Mert tudd meg, én is ott születtem a vízparton. Az én anyám is Íny volt. És én a te testvéred vagyok. És most elmégy. Vuk, testvérem, ne hagyj itt! Már eddig is sokat szomorkodtam, de nem tudtam miért. Most, hogy megismertelek, ha elmégy, belepusztulok. Gondolj rám és várj. Beszélek Karakkal, aki mindent tud, és eljövünk érted, de ne szólj senkinek, hogy erre jártam, érted? Jó. Biztosan visszajössz, értem? Gondolj rám és várj. Mi van veled? Úgy jársz, mint Mú. Az otromba is utat hagysz magad mögött, hogy a sima bőrű megtudja, hol lakunk. Megtaláltam Ínyt! Anyádat. Nem, hiszen őt megölte a sima bőrű. Ínyt találtam meg, aki a testvérem. Az embernél van, aki villámlóbottal jár, él. De nem tud eljönni. Megígértem neki, hogy visszamegyünk érte. Oda vessünk! Nagy szerencse kellene hozzá, hogy oda ne vessünk. Csupa veszedelem ott minden. Úgy kellene Ínyt kiásni. Vahúrék meghalanák, és akkor végünk. Majd gondolkodom rajta. De most aludjunk, mert nem sokára világos lesz. Itt vannak! Itt vannak! Itt vannak! A csete alá. Ezért utálom Csít. Fene se bántja, mégis árulkodik. De egyszer bekapom. Meg nem moccanj. Talán elmennek. Itt voltak! Itt voltak! Itt voltak! Itt voltak! Megnézem, kire kiabálj, Csí! Talán valami négylábú tolvaj, aki felfal mindent előlünk. Megállj csak! Mi? Csak ez kellett.
rárepül felénk, ha meglát bennünket, holnap már nyakunkon az ember. Hozd össze magad. Kár, kár. Mi az? Mi az? Mit láttok? Itt voltak, itt voltak, itt voltak! Ne sivalkodj! Nem értelek. Majd én megsúgom. Krrr, krrr. Hol van? Hol van? Ez karra kavazsolyom! Végem van! Végem van! Kár! Kár! Gyilkot! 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 Elmentek. Várj! Ha ember van a közelben, biztosan észrevette ezt a zenebonát. Aztán mond valamit, amit mi nem értünk, de jó, nem jelent. A szél zörgesse meg csontjai csínek, és a tetük egyék meg rád azt a piszkos körmű tolvajt. Most aztán nyakunkön a sima bőrű. Úgy hallom, elmentek. Gyerekbeszéd! Elmentek, de visszajönnek! Nekem elhiheted! Mást anya után kell nézni. Egyszer még itt alszunk, de többször nem, mert baj lesz. És így? Ő is sorra kerül, de ahhoz nagyon jó idő kell. Olyan sötét, hogy mi is csak tapogatva járjunk. Olyan idő, amikor fényes villanások morognak felettünk, és még a legnagyobb fák is jajgatva hajladoznak. Ezt azonban meg kell várni. Ez még nem az igazi. Mehetünk? De soha ne felejtsd el, hogy ennél többet még magamért se tettem volna. Az én zsákmányom a tiéd. Nem csak most, de az lesz akkor is, ha meglassulsz, és az öregség már elvásítja a fogaidat. Ha megérjük. De most induljunk ínyért. Úrt, undorító, hogy nyalja a sima bőrű lábait. Körülnézek, ismerem itt a járást. Íny, itt vagyunk Karakkal, aki segít nekünk. Mindjárt jövünk. Hát eljöttél, mégis eljöttetek. Ez itt Karak, a legokosabb és legjobb a rókák között. Éppen olyan vagy, mint az anyád. Én is rokonod vagyok, de most sietnünk kell, amíg a csendet agyonveri az eső. Kezdjünk ásni, de óvatosan. Bok, te figyelj! Te pedig íny, azt tett, amit én. Csendesen íny. Látszik, hogy nem köztünk nevelkedtél. Lent is be van íny zárva. Majd csak vége lesz valahol ennek az átkozott rácsnak. Csak lejjebb. Lejjebb. Eredj, már nincs baj. Mi lesz, Fuk? Előre. Múlik a sötét. Siess, íny. Siess. Várunk. Köszönöm, Karak. Köszönöm. Futás! Fuk megy elől. Aztán te, íny. Végül én. Vigyázz! Ez kurra! Egy nyulat kerget. Az öreg apja farkas volt. Nem tud leszokni a vadászatról. Ha egy kis szerencség van, kitered a nyakad, szolga lelki. Mit akarsz itt? Mit keresel itt? Már aludni se lehet nyugodtan tőled. Nem most, veszed barom. Karakot keresem, rókát. Itt van, valahol. Csak házőrzőben ne kezdjen ki senki. Mehetünk. Kurra megfogta nekünk Kalánt, a nyulat. És itt hagyta, mert neki már nincs rá szüksége. Szegény kurra. De hát így jár az, akinek hosszabb a lába, mint az esze. Kalán, a tied íny. Te hozod haza, tied a legnagyobb falat, és a nyakad is erősödik.
Ezután velünk leszel íny. Megtanulhatod, amit az erdei népnek tudnia kell. A nevelésed egy kicsit hiányos. Igen, és soha nem felejtem el, amit értem tettetek. És jól igazán van, nagy... jól van. Holnap majd beszélünk rólad, de most aludnunk kell, mert nem sokára jön a világosság, és a fáradtság még benne lesz a csontjainkban. Előbb ébredünk, itt hagytuk volna ezt a helyet. A sötétség előtt a sima bőrű itt járt, és ez rosszat jelent. Nem jót érzek. Ha a hidegfény újra felszáll, elmegyünk innét, és más helyet keresünk. Csillnébe is tudja, hogy itt vagyunk, rá is szemtelenkedett. Jobb, ha elmegyünk. Sima bőrű jár a közelben. Soha sem vártam így a sötétséget. Késtünk, de úgy kell nekem, hiszen tudtam, éreztem. Nyugodj meg, Karak. Körülnézek. Ebben a zajban ránk jöhetnek úgy, hogy észre se vesszük. Nem lehet elmenni. Mindenütt a sima bőrű villámló bottal. Várni kell. Ha ugorni kell, ne nyomon járjunk. Valamelyikünk talán megszabadul. Várjunk! Még egyszer kilesek. Na! Vuk! Elveszel! Elmentek. Gyorsan, gyorsan! Ezt ügyesen csináltad, Vuk. A rókák népe rólad fog beszélni. Mától kezdve a magad ura vagy. Bátor vagy, mint a nagy Vuk volt. Nem kell tanácsot kérned senkitől. Ha akarsz, velünk maradhatsz, de ha új barlangot keresel magadnak, az is a te dolgod. Neked már nem parancsol senki. Így és én veled maradunk, ha megengeded. Ó, bolond beszéd. Persze, hogy megengedem. Hiszen örülök, ha csak látlak benneteket. De ezt úgy is tudjátok. Más hangja lett a szélnek, Karak. Eddig csak sóhajtott, de most sziszeg, mint szíja kígyó. Sima bőrű megint nem nyughatik. Ilyenkor zörgetik az erdőt. Kihajtanak bennünket, és ott állnak villámló botokkal. Baj lesz. Megint baj lesz. Nem megyünk ki. Itt a sűrűben nem lesz baj. Meneküljünk. Ha innen kimegyünk, meglátnak. De itt nem megyek. De itt meg ránk jönnek. Majd meglátjuk. Menekülni még van idő. Innét mi mindent látunk, de bennünket senki sem lát. Elveszünk, Vuk. Mind elveszünk. Nem bírom tovább. Ne menj el, Karak! Tudom, én vagyok a fiatalabb, de ne menj el! A villámló botok nem itt dörögnek. Itt vagy. Itt. Megmart a sima bőrű. Igen, de majd elmúlik. Csak olyan nagyon fáradt ne lennék. Olyan furcsa minden, olyan nyugodalmas. Én most elmegyek, Vuk. Vigyázzatok magatokra, és a rókák szabad népére. Itt nem jó. Menjetek a barlangomba. A tiétek. Menjünk innen. Karak elmúlt. És te hallod most így, amit mondok. Ezt megbánja a sima bőrű. Nézd így ezt a furcsa hideg fehérséget. Vigyázz, mert ellopja a lábad nyomát, és sima bőrű olvashat belőle. Így. Te nem egyedül vagy? Ne haragudj, Vuk.
Ez itt Bark. Együtt fogtuk kalancs, együtt is esszük meg. Jó ideje ismerjük egymást, és sokat hallott rólad is. Igen, ez igaz. Én már többször értem meg, hogy a vizek háta keményre vált. De rólam azt sem tudják, hogy mi a nevem. Te meg alig, hogy meglettél, már tele van veled az erdő. Igaz, nekem nem Vuk volt az öreg apám, de ne haragudj azért, amit mondok. Harapok még egyet-kettőt, és odébb állok. Itt adsz. Elférünk. Bark tudja, mi a rend a rókák között. A világosság érjen mindenkit a maga vackán. Én az enyémet megosztom. Nekem ne parancsolj. Minek veszekedni? Úgyis azt akartam mondani, hogy én is megosztom az én barlangom. Gyere velem. Inny. Ha úgy gondolod. Nem tudom. Igazán nem tudom. Eddig mindig Vukkal voltam. És Vuk nagyon okos. Bark is jóra való róka. És ide bármikor visszajöhetsz. De Bark talán nem is igazán akarja. Csak úgy mondta. Én? Ha hiszel nekem, velem jössz. A barlang Vuké. De az enyém is van ilyen. Gyere, inny. Na, csak menjetek. Csodálatos voltál, Vuk. Ha nem segítesz, nem menekülök meg ettől az idegen rókától. Üldözött. Sokat hallottam rólad. Te nem vagy idegen. Én Csele vagyok, Bark húga. És most azt sem tudom, mit csináljak. Félek. Nem merek hazamenni. Amíg én itt vagyok, ne félj, Csele. Ki merne téged bántani? Igen, de te elmégy, és én megint egyedül maradok. Alig tudtam most is megmenekülni. Köszönöm, Vuk. Te bátor vagy és erős. És olyan jó a közeledben lenni. Hát a barlangom nagy. És egyedül vagyok benne. Nézd, milyen öreg az éjszaka. Úgy muzsikál a csönd, mint unkanépe nyáron a tóparton.